gitáros, aki ül, hátul álljon föl, akik a színpadra ülnek, azok kipadnak a táron, minden gitáros álljon föl, csak a színpadon, akik előülnek, azok nem. És akkor onnan megyünk, tehát akkor balról jobbra az elektromos gitárral. Barbinak egy nagy tapsot kérjünk szépen, mellette szintén egy elektromossal. Senkinek csak tapsot, hogy gyűjtsék az önbizalom pontokat, mellette Bambi, aki dobgitárral, aztán Zsolti szintén elektromossal, Balázs, aki most dobgitárra jött, van már elektromos, aztán ki van még ott hátunk, Dorina, ennek fel a közepét lássuk, hogy te vagy a Dorina Limában, igen. Dóri, ez olyan kép majdnem, mint a, hogy hívják akik megnak el valamit értesek között? Na, hogy hívják? Hogy hívják? Senki csak szíve, mint a kép, igen, Dorina, most vettem észre. Nek is majdnem ilyen kicsit világosabb. Ott a színéről mennék tovább, hóvilágban. Kaka is, ha megnéznek, ez nem akármilyen gitár, ez egy basszus gitár. Aztán ő a basszus gitáros, Dórinak egy nagyon szép akusztikus gitárral van. Tehát csak a Bianca-nak. Így van, Bianca. És akkor nézzük az előre álló, ülő sor, egy testvérpár. Timi és Barbi, köszönjük, hogy eljöttetek. Egy jó barátnő, Fruzsi, Timi Barbi jó barátnője. Erik, ami adóviszunk, aki szólista volt, hát még egy kis a gitáról javítani kell. Jó barátja, Dominik, egyedikes gitárosok, Emese, és a színén, aki ma, úgy látszik, hozzám öltözött, csak itt is, csak innen. Neki is egy nagy tapsolódik őket. Na még egyszer akkor a sukkorat engedsz is ezzel zárjuk a gitárosok produkcióját, és átadjuk a színpadot a Mikulás bácsinak. Háborúra indulunk. Maradhatok állva, ki tud az elektromosok állnak, nekik van meg az erőtől bizonyára. Hát van, neked is van, tessék ölelni. Úgy, akkor az álljon, így van. 3 év. Sukkorat engedsz szőgendő, én akkor is állő. Jöttül a bőket, csengő, énekél a esztendő. Most érik szépen a tényképezőgépeket elővenni, én is oda